25% rácsos keresztmetszet toldalékkal. Elzárom a pillangószelepet, megnézzük, milyen a légsugár füstképe, amikor ismét rányitok. Befüstölöm a légcsatornát, azaz füstölném, ha a füstölőgép üzemi hőmérsékleten lenne. Jó, elérte az üzemi hőmérsékletét a füstgép, úgyhogy füstölöm. 3, 2, 1, nyitom. ,47,5% rácsos keresztmetszet toldalékkal. Indul a füstölés. Már lehet látni, hogy az előbbihez képest ritkább a füst. Elzárom a pillangószelepet. Mindjárt befüstölöm a légcsatornát, csak megvárom, még eléri az üzemi hőmérsékletét a füstgép. Üzemi hőmérséklet az megvan, úgyhogy 3, 2, 1. ,50% rácsos keresztmetszet toldalékkal. Elzárom a pillangószelepet, befüstölöm a légcsatornát, és megnézzük, milyen a sebességprofilja, azaz a füstképe a légsugárnak. Meg kell várni, míg eléri az üzemi hőmérsékletét a füstgép. Elérte. 3, 2, 1. ,62,5% rácsos keresztmetszet toldalékkal. Jelentősen ritkább a füst, mint alacsonyabb térfogatáramok mellett. Elzárom a pillangószelepet, befüstölöm a légcsatornát, és megnézzük a füstképet, amikor ismét rányitok. Elkezdtem befüstölni. Amint megjelenik a füst, amíg megjelent, most 3, 2, 1, nyitom. Még a füstfoszlányokból lehetett látni, hogy ismét magába szívta ott a relatívan álló levegőt a légsugár. 75% rácsos keresztmetszet toldalékkal. Itt már jóval ritkább a füst, mint akár a 62,5%-hoz képest. Ez természetesen várható volt. Most elzártam a pillangószelepet, befüstölöm a légcsatornát, és megnézzük, hogyan néz ki a füstkép, amikor ismét rányitok. 3, 2, 1. Ismét lehetett látni a füstfoszlányokat, amikre a légsugárhoz képest majdnem álltak, ahogyan azokat beszívták. Ez is bemutatta az injektálás